Egy hely, ahol senki sem akar PC lenni. Egy hely, ahol nincs mellébeszélés. Ahol a szókimondás érték. Ez a Közéleti Detox Lentulai Krisztiánnal. Garantált kiózanodás. Köszöntöm a Közéleti Detox nézőit, Lentulai Krisztián vagyok. Húsvét után jelentkezünk aktuális adásunkkal, és a mai műsor vendége Tóth Szabi, a Sugárlov zenekar zenekarvezetője. Szia, Szabi! Szia! Köszöntelek itt az adásban. Köszönöm meg. Mindenkitől meg szoktam kérdezni, bármilyen emléke, hát neked nyilván zenéhez kapcsolódó kell, ha van. Van-e Tatabányához, ahol itt ücsörgünk? Rengeteg, mi a Vadorzó klubban nagyon-nagyon sokat játszottunk. Az komoly. Embertelen jó bulik voltak. Én nagyon szeretem Tatabányát, nagyon sajnálom egyébként, hogy szerintem most már legalább egy jó 10-15 éve biztos, hogy nem játszottunk itt. Pedig a Roxy van majdnem hasonló helyen. Igen, mondjuk nem sokat klubozunk, tehát inkább más nagyobb rendezvényeket szoktunk vállalni, de most itt Tatabánya, mondom, az már jó pár éve kimaradt. Hát reméljük, hogy majd... Mondod a Vadorzót, egyébként a mi korosztályunknak és a te kortársaidnak az első itt a vidéki városi buliaik biztos, hogy érintették ezt a bizonyos Vadorzó nevű kultikus helyet. Én még emlékszem a korai első lemezes huligánszre. Tehát itt mindenki volt akkor, abszolút. Aki annak a... Utólag én azt mondom, ebben lehet, hogy ugye nekünk vitánk van, hogy számomra a 90-es évek volt a legkevésbé jó, de rengeteg olyan banda akkor nőtt ki köszönhetően, hogy itthon is indultak zenetévék, meg a kereskedelmi rádiók egyre több számban jöttek létre, hogy az egy nagyon, nagyon izgalmas és úttörő időszaka volt a magyar könnyűzenének. Hát nem csak a magyarnak, hanem a külföldének is. Tehát, hogyha megnézed, hogy mondjuk 91-92-ben milyen lemezek jöttek ki, a Metallica, Black Album, Red Hot Chili, Blood Sugar, Guns N' Roses, Faith No More, a Nirvana, ugye a grunge korszak, tehát hogy az egy hihetetlen, szerintem a 90-es évek eleje az nagyon ilyen jó táptalaj volt. Na, reméljük, hogy helyi koncertszervezők is hallják, és akkor hogyha nem derogál, akkor ismét klubozhatnátok egy kicsit. De nem ilyen dolog miatt vagyunk itt jelen, hanem aki a Közéleti Detox hardcore nézője pontosan tudja, hogy 2 hetente azért ülök össze itt aktuális vendégeimmel, mert a hazai közélet állapotát néha kitekintünk külföldre, és a mai nap nem lesz ilyen. Az első kérdésem az, és ezzel fel is vezetjük az egész hömpölygő hírfolyamot a mai nap folyamán, hogy te is észrevetted, hogy egyébként elfogytak a hírek. Tehát azok a hírek, amik korábban megütötték az ember inger küszöbét, azok most egyszerűen nincsenek. Azért, mert egy egykori rossz házasság 2 szereplője tematizálja a hazai közéletet. Szétosztja a társadalomnak azon részét, hogy ki gyűlöli a kormányt és ki szimpatizál vele, mert az egyik része azt mondja, hogy sima civakodás, mi közöm nekem ehhez. Igen. Érdekes módon rögtön zárójelbe tesszük a magánéletet. A másiknak meg szekunder szégyene van. Ahhoz képest igen, hogy Szájer József esetén nettó magánéleti dolgokról csámcsogott az egész sajtó, és félig meddig a Borkai ügy esetében is. Most nagyon-nagyon prűd hirtelen mindenki és tisztelettudó. A másik olvasat szerint pedig igenis köze van a politikához, mert egyik szálon majd az ügyészség végzi a dolgát, másik szálon pedig addig a pontig, amíg ez a bizonyos Magyar Péter nem állt egy nemzet megmentője képében elénk, addig mondhattuk volna azt, hogy családi perpatvar, ő dolguk, de onnantól kezdve, hogy komoly babérokra tör a politika terén, onnantól kezdve minden egyes magyar választót érdekelhet, hogy milyen ember ez a Magyar Péter a magánéletében. De haladjunk Szabi sorban. Volt egy frisbee interjú, Hajdú Péternél járt. Annyi mindent mondta, és nem is engedsz rá reflektálni. Kezdheted rögtön, csak valami felvezetést a néző miatt kellett adni. Gondolom láttad ezt az interjút. Igen. Egyrészt te, aki a bulvárban is sokszor megmártoztál, bulvár érték szempontjából hogyan értékeled, emberi oldalról hogyan értékeled, és politikai oldalról hogyan értékeled? Jó, hát figyelj, nehéz, azért nehéz ez, mert ahogy ugye kezdted az elején, ez teljesen áttematizálta a közéletet. Én bevallom őszintén neked, hogy nagyon-nagyon unom már ezt. Tehát, hogy olyan érdekes volt, hogy most ugye húsvét volt, és ahogy pörget, nem vagyok nagy social médiás, nem annyira kedvelem, de természetesen én is követem azért az eseményeket,
És húsvétkor sokkal több volt az én newsfeedemben a kellemes húsvéti ünnepeket, meg a nyuszika, meg a kis csibe, meg a tojás, meg a stb. És ma reggel megnyitottam, és már megint minden második posztom Magyar Péter. Tehát, hogy nekem ez borzalmasan uncsi. Azt mondod, hogy milyen bulvár értékben. Bulvár értékben, hát valószínűleg erős bulvár értékben, és valószínűleg ez is volt a cél, mert azért ez egy válasz videó szerintem nagyon sok mindenre. Hogy mi volt a cél vele, azon lehet vitatkozni. Nem tudom, nagyon vegyes érzelmeim vannak egyébként, és vegyes érzéseim vannak. Megnézve ezt a közel 2 órás videót, borzalmasan sajnálom a Varga Juditot. Tehát végig olyan érzésem volt, hogy de megölelném. Tehát, hogy ez a tényleg respekt, hogy ezt. Ettől függetlenül nem szeretem nézni azt, hogy emberek hogyan teregetik ki a szennyest. Tehát, hogy ilyen nagyon, nagyon ambivalens az az érzésvilág, ami bennem van ezzel kapcsolatban. Értem, hogy arra célzol, hogy ugyanúgy, hogy a te magánügyed, az én magánéletem sem szeretnéd, hogy kikerüljön, de mégiscsak ugye az egyik vád az, hogy komoly témák, kényes ügyek merültek fel Magyar Péter szájából, és Varga Judit miért egy ilyen Magyar Péter személyét érintő dologgal áll elő. És én továbbra is vallom azt, hogy aki egyszer ennek az embernek a pártjára vagy rá kíván majd a jövőben szavazni, mindegy, hogy mikor, szerintem igenis egy árnyalt képet kell róla kapni. Abszolút. Mert hogy mondjam, nem kell eljátszanunk azt, hogy szerte a világban, ahol demokráciák működnek, a szabad választásokon mindenki kizárólag ideológiai alapon szavaz. Nem. Nagyon régóta nem, de szerintem Kennedy idejéig visszamehetünk, hogy simán le fognak szavazni asszonyok azért, mert jóképű valaki, ugyanannyi szavazatot fog érni. Ez alapján azt gondolom, hogy ha valaki felelős döntést kíván hozni majd egyszer az urnáknál, akkor nem biztos, hogy haszontalan. Ha tudja, hogy valaki milyen. De figyelj, ezzel nincs is baj, nem tudom, hogy hogyan tematizálod a műsort, mert hogyha előbb a Varga Juditról beszélgetünk, akkor oké, csak tehát én itt nagyon szeretném beemelni azt a dolgot, hogy tehát az egész, én úgy gondolom, hogy én egy nagyon logikus csávó vagyok, tehát nagyon ok-okozattal működök, és azért ebbe a történetbe is az ok-okozatot kell nézni, és hogyha egy kicsit szerintem megpróbáljuk valahogy a jobboldaliságunkat, és a szimpátiánkat, és mindent egy picit félretenni, és 1 vagy 2 lépést hátrébb lépni, és azt mondani, hogy, mint ahogy egyébként ebből az interjúból ez ki is derül, hogy a Magyar Péternek mi lehet az érdeke. Azt szerintem abban szerintem a ellenzéki szavazók is, és Magyar Péter szavazói is egyet értenek, hogy a Pali azért kellőképpen exhibicionista. Ami nem feltétlenül baj, mert... Azt rugalmasan váltok mindig a témák. Igen, látom. Félszemmel azért láttam, hogy éppen valaki beszélni kíván. Tehát, hogy exhibicionista, ami nem feltétlenül baj, hogy mondjuk egy politikus vagy politikai babérokra törő ember exhibicionista legyen. Viszont egy kicsit én úgy gondolom, úgyhogy mondom, félreteszek mindent és hátrébb lépek, ennek az előző Varga Juditos interjúnak a fényéből is, hogy nem lehet, hogy Magyar Péternek az a célja, hogy ő mondjuk kijusson Brüsszelbe egy 6 millió forintos fizetésért, és akkor ez tök jó van így, mondja ő. Tehát, hogy feltételezhetünk némi munkamorált róla, ebből az interjúból kiderült, hogy... Ja, hogy cinikusan mondod. Persze. Jó. Nem úgy tűnt? Megijedtél. Konditeremben volt ideje járni, úgyhogy
4-5 felügyelőbizottsági mondom, tagsága volt. Tehát, hogy még szerintem ezzel sincs baj, és mondom, ha majd ezt sokkal jobban cizelláljuk, akkor bele lehet ebbe menni. De én úgy gondolom, hogy egy picit ez az eszköz, vagy ez a cél, és akkor az eszköz az teljesen mindegy. Tehát ő próbál építeni egy népszerűséget, próbál építeni tehát olyan toposzakat dobál, tényleg annyira találó volt az a mém, az első Péter, második Péter, harmadik Péter mém, hogy tényleg, tehát az elődei ugyanezeket a mondatokat mondták el. Tehát ugyanúgy... Tehát te sem láttál a politikai újítást? Nem. Nem, semmi. Hát üres vagdalkozások vannak, amire most mondhatják azt baloldalról, hogy ez hol üres, de hát az ügyészség is tartott egy sajtótájékoztatót, amiben elmondták, hogy egyszerűen képtelenség belenyúlni az ügyészségi aktákba, mert akkor az ügyészek fejébe is bele kellene nyúlni, és onnan is törölni kellene a dolgokat. Tehát, hogy ezek nagy állítások, valószínű, hogy némi nemű igazság lehet benne, azért, hogyha ha megnézzünk bármilyen politikai erőt, azért ott vannak olyan eszközök a világon bárhol, és a történelemből bármikor, ami mondjuk a nagy átlagnak mondjuk nem tetszik. És lehet, hogy neked meg nekem se tetszene, hogyha ez valóban így lenne, de hogy ezek tényleg ilyen bedobált petárdák, tehát mindenki atombombákról beszél, és ez már tehát annyira uncsi ilyen szempontból. Ezen a ponton engedd meg, hogy a te nevedben is ismerlek már annyira, leszögezhetjük a Detox nézőinek, hogy az, hogy ennél az asztalnál két jobb oldallal szimpatizáló ember beszélget egymással, a mi igényszintünk is elvárja a kormányzó erőtől, hogy ne legyen végrehajtó maffia Magyarországon. Így igaz, hogyne? Hogy tisztán akarunk látni mi is a kegyelmi ügy valódi hátterében, hiszen nem kritikátlanul támogatjuk ezt az oldalt, hanem Persze. mi is kritikusan támogatjuk ezt az oldalt. Úgyhogy egyetértve, amit mondtál, hogy mi sem szeretnénk ezt, rengeteg ilyen dolgot hozzá tudunk tenni. Mi se szeretjük azt, hogy hogyan működik mondjuk a NER. Tehát, hogy milyen figurák vannak a NER-ben. És hogyha ez a poli a NER-ből jön, akkor ez nem egy szimpi dolog. De nálunk még inkább jobban utálja az ellenzéki közönség a NER-t, ehhez képest most elfogad egy NER-est. Hát, na akkor ezt a pszichés részét próbáljuk meg megfejteni. Hát de figyelj, tehát megfejteni igazán nem fogjuk tudni. Vannak vélelmezések, hogy hogyan működhet. Egy ember, aki 12, 13, 14 éve ellenzékben van, és baromi rossz az élete azért, mert egy olyan politikai erő kormányoz, ami neki nem szimpatikus. Ettől függetlenül egyébként jól él? Ezt vagy hát mondani, melyik életéről beszélsz? Tehát, nem az egzisztenciáról beszélsz? A politikai hovatartozásáról, a politikai krédójáról, a politikai kényelméről. Tehát ez egy ilyen politikai komfortinizmus. Jól mondom? Jó. Valami ilyesmi. Tehát, hogy abba ez kényelmetlen, és abba szorítja egy kicsit a cipőt, és tényleg, amikor jönnek ilyen emberek, akkor vakon el tud benne merülni, és 100%-osan mindent félre tud tenni, mindenféle erkölcsi és morális magatartást és értékeket. Tehát, hogy én ilyen szempontból értem meg őket, tehát, hogy megkeseredett emberek, akik soha büdös életben nem fogják beismerni azt, hogy ők megkeseredett emberek. Tehát én szerintem nem itt kellene, tehát szerintem mindig, nekik is ajánlom, hogy egy picit egészben nézzék a dolgokat. Tehát, hogy voltam olyan, hát nem családi, de baráti asztaltársaságnál, ahol előkerült ugye és nem most volt, már jó pár évvel ezelőtt ugye az öblös kormánykritikák, és ültek az asztalnál olyan emberek, akiknek 3-4 gyerekük van, és úgy szitták a rendszert, és mondjuk pont nálunk voltak, én pont vacsorát főztem, és a konyhából figyeltem, és eljön az adott pont, amikor azt mondod, na, akkor így lerakod a konyharuhát, és leültem, és akkor mondjátok el, hogy mi a problémátok. Mert olyan adókedvezményeket kaptok, olyan, tényleg jól éltek, jól kerestek, biztos egzisztenciátok van. Tehát nektek akkor mi a problémátok?
És akkor megy a hebegés, meg a hápogás, meg akkor jön a mészáros lőrincezés, meg jön a tiborcozás, meg jön a... És amikor visszakérdezel, hogy oké, még ezt is értem. Csak játszunk már el a gondolattal, hogyha te vagy egy olyan pozícióba, ahol fontos döntéseket kell meghoznod, sok-sok ember tartozik alád, a bizalmi körödben nem te is azokat az embereket rakod be, akikre tudod, hogy vakon megbízhatsz bennük. Tehát, hogy ezt soha nem fogom megérteni. Tehát ez a tipikus esete a magam szemébe a szákát, más szemébe a gerendát se látom. Tehát, hogy én ezt nem tudom hova tenni, tehát csak ide tudom tenni. Visszakanyarodnék, Szabi, egy előző mondásodhoz, amivel én vitatkoznék. Ha jól értettem, azt mondod, hogy magyar lehet, hogy megelégszik azzal, ha kijut az EP-be. Hát 2 évig biztos. A Delláért. Hát én meg azt biztos állítom, hogy az étványa már biztos, hogy most nagyobb ennél. Igen, látja, csak, tehát igen, van egy igen, csak, tömegpszichózis, amit nem sejtett, hogy ekkora lesz. Oké, rendben. Csak hadd legyek egy kicsit rossz májú, és hadd feltételezem azt, hogy kiindulva a Varga Judit interjúba, hogy ő nem annyira szeret dolgozni. Na most, hogyha nagyobb az étvágya, tehát milyen étvágya lehet nagyobb ennél? Az étvágya lehet ennél, hogy mondjuk miniszterelnök legyen? Aha. Na azért az viszont kurvára kemény. Az vakmeleg. Azon nagyon-nagyon kell melózni. Tehát, hogy ott nagyon gyorsan el tudsz vérezni. Tehát az egy sok... Gondolj bele, nem egy kényelmesebb pozíció az, hogy havi 6 millióért beülök Brüsszelbe, mondok valamit, úgy sincs tétje. Most itthon azt mondják rád, hogy hazaáruló vagy, és... Nem, ugye volt egy érdekes kitétele, ami ugye szembe ment a jelenlegi ellenzék narratívájával, hogy az EU-s pénzek járnak nekünk, tehát hogy ő elvileg, most azt mondhatjuk a tudásunk szerint, ő nem fog azért lobbizni, hogy ne kapjunk pénzt, ha kijut. Persze, igen, és az első partizános interjúban, amit mindannyian megnéztük, és mondják, hogy 2,5 millióan látták, vagy több, most már nem tudom. Jó, de abban benne vagyunk mi is. Na, de hát abban vastagon benne vagyunk mi is. Benne vagyunk a Telexben is, benne vagyunk a tehát mindegyikben vastagon benne vagyunk, persze. De nézd meg, tehát érdekes lenne egyébként most visszanézni azt az interjút. Kinek van mondjuk közel 2 órája rá, hogy még egyszer végig szenvedje azt, de hogy teljesen máshogy beszél. Tehát, hogy ott azért Orbán Viktor fönn van a polcon, és azért kellő tisztelettel és odafordulással. Én ezért mondom, hogy menet közben nőtt az étvágya. Hát persze, menet közben nőtt az étvágya, mert mondom, elhitte azt, hogy tehát egy európai parlamenti képviselői státuszt simán el tud hozni. Mert simán el tud hozni. Tehát én azt mondom neked, 95%-ig biztos vagyok benne, hogy június 9-én megy Brüsszelbe. Megújítja az útlevelét, és már mehet Brüsszelbe. Kicsit beszéljünk a magyar társadalom morális állapotáról. Csupa olyan dolog, ami az értünk, tudod. Ja, Jézusom. Itt van ez az asszony, aki nem feltételezem, hogy csak azért kapta meg a jobbos tábortól az együttérzést és a szimpátiát, mert Varga Judit fideszes, hanem a története emberileg minden józan, jóérzésű embert maga mellé állít. Mondd meg nekem, légy szíves azt, és kifejezetten a nőkre célzom a kérdést. Mi történt a kormány ellenes... Mérőverákkal? Nem, sima mezei választópolgárokkal, nőkkel, akik nőiségében sem érzik a szolidaritást Varga Judit történetével. Sőt, röhögő fejeznek, hazugnak nevezik, droidnak nevezik, akinek tolba mondta Rogán ezt az egészet, sőt az egész beszélgetést Rogán szervezte meg. 100 percen keresztül, Szabi, nem lehet hazudni. Nem tudsz gördülékenyen történetet mesélni. Persze, hogy nem, és ezt mondom, a másik oldal soha nem fogja elismerni. És lehet, hogy egy fél pillanatig rokon szenvedsz vele, de mint ahogy mondtam az előbb, ennél a példánál is igaz, hogy a cél szentesíti az eszközt. Tehát oké, jó, bántalmazó kapcsolatban. És kit érdekel? De Magyar Péter be tudja dönteni a NER-t. Be tudja dönteni Orbán Viktort. És végre eljött a messiás. Én tudom, mert már követtem párat. Tehát, hogy érted? Tehát, hogy ez sajnos ez így néz ki. Az a baj, hogy a magyar társadalom jelen pillanatban valóban
a béka feneke alatt van jócskán, és nem tudom, hogy ebből a fajta megosztottságból, ebből hogy tudunk kijönni. Értem, amit mondasz, de továbbra is azt gondolom, hogy ha ez a társadalom ilyen szinten nem tud együttérző lenni, nem Varga Judittal, hanem a történetével kapcsolatban, akkor nekem igenis hadd legyen rossz érzésem, és... De tud. Láttál erre jeleket? Nem, hát... Figyelj, hogyha visszábugrunk nagyjából 1 hónapot, és kiderült ez az egész bicskei történet, akkor lehet látni azért, hogy a társaság elméletben jól rezonál rá. Gyakorlatilag ott is rögtön át lett írva az egész. És szerintem te is, mint ahogy én is kaptunk privát SMS-eket és privát üzeneteket, hogy pedofil simogatók vagyunk, meg tehát azért mondom, tehát hova, és mindig van lejjebb, tehát mindig azt hiszük, hogy nincs lejjebb, de van lejjebb. És ez a mellékelt példa is mutatja, hogy van olyan megosztott társadalomban élünk, ami, én bevallom őszintén, én nagyon-nagyon szomorú vagyok ettől, és az életkedvem nagyon sokszor elmegy ebbe. Már jó, ne szó szerint értsük, mert azért nincsenek ilyen szuicid hajlamaim, tehát nem így gondolom, de hogy a közélettel való foglalkozás, a közéletről egyáltalán olvasás, vagy kommentek olvasása, vagy ismerősök posztjának az olvasása, egyszerűen tehát úgy érzem, hogy veszi el az időt tőlem. Nincs kedvem ezzel foglalkozni, és ez nem egy struccpolitika, hanem egyszerűen úgy vagyok vele, hogy valószínűleg tartom, hogy ugye ez a kétpólusú politikai tömbösödés, ez nagyjából már létrejött, illetve most létre fog jönni. Tehát a 2026-os választáson valószínű, hogy 2 tömb lesz, nem lesznek árnyaltabb dolgok. Akkor te nem érzed azt, hogy Magyar Péter megképezheti ezt a bizonyos harmadik pólust? Nem. Eleve ő azt mondja, hogy a kiábrándult fideszesek, tehát hogy tessenek már rájönni, nincsenek kiábrándult fideszesek. Nincsenek. Tehát van olyan ember, aki bizonyos fideszes döntések, kormány döntések rosszul érintik, anyagilag, bárhogy. Lehetnek olyan dolgok, amik nem tetszenek. Annó ott voltak a stadionépítések, nekem se tetszettek annyira. Tehát legyünk már azért kritikusak, meg kritikusaknak kell. De mégse jutunk be olyan egyszerűen egy barátságos meccsre se. Hát az mondjuk iszonyú felháborító. Tehát tényleg kanyhalni kell VIP jegyet, hogy be tudjál jutni, mert egyébként privát emberként nem tudsz venni jegyet. Szóval, hogy most megakasztottál, hogy mit akartam mondani. Tehát, hogy vannak olyan dolgok, amik nyilván nem tetszenek. Igen, amik nem tetszenek, de ettől függetlenül az ember globálisan próbálja nézni a dolgokat. Tehát, hogy mi az ország jövője, milyen vízió van, hova tartunk, mit akarunk, mit nem akarunk. Persze vannak, mondom, makro dolgok, amik nem tetszhetnek, vagy amik mondjuk rosszul érintenek. A Kata eltörlése engem baromi rosszul érintett. De nem mondtam azt, hogy jó, akkor én kiábrándult fideszes vagyok, és megyek a Margit hídra tüntikézni. Tehát miről beszél? Nincs ilyen. Innentől kezdve, hogy nincs ilyen, onnantól kezdve csak abból az ellenzéki részből tud bárki is lecsippenteni valamit. Mert az, aki, hogy szokták ezeket hívni, nem tévejgők, mi a nevük, akik... Bizonytalanok, ingadozók. Igen, ingadozók, azok ingadozók maradnak ettől. Tehát lehet, hogy most leszavaz a Magyar Péterre, de 2026-ban valószínű, hogy nem fog leszavazni. By the way, ha ez ilyen tempóban megy, ez nem fog kitartani június 8-áig. Tehát ez a Magyar Péter üstökös, ez szerintem sokkal hamarabb Azt elég. mondod, hogy melós dolog a közösségi médiában a figyelmet fenntartani magad irányába, mert ugye ez néha 2-3 óránkénti posztokat jelent. Hát hogyne, de hát 100 fokon 220 000 most már mondjuk megnéztem, direkt most néztem meg a műsor előtt, kíváncsi voltam, igen. Jakab Péteré 440.
és láthatjuk, hogy mennyire nem lehetett konvertálni. És ki az a Jagan Péter? Szavazatokkal. Ez más jelenség amúgy, csak hogy arra mindenképp egy intőjel, hogy talán nem biztos, hogy abból kell kiindulni. Na jó, de most figyelj, tehát kétféle dolog létezik. Az ember, nem a magyar ember, a minden ember, genetikánkban az benne van, hogy szeretünk a győztes mellett állni. Ez valószínűleg onnan jön, hogy amikor az egyik ősember leütötte a mamutot, akkor a többinek odaállt mellé, hogy hát azért ő mégiscsak leütött egy mamutot, tehát hogy innentől kezdve ez a genetikánkban van. Ami egyébként jellemző a Fideszre is, tehát hogy a Fidesz amíg nyerésbe áll, addig hatalmas tömegek tudnak mellette állni, mert azt mondja, hogy jó az, én szeretek a győztesek mellé állni. És ez az élet minden részén így van. Bármilyen munkahelyen, de az én szakmámban, a zenész szakmában is ez van, hogyha valaki baromi népszerű, valami miatt, akkor szeretnek. Van egy gravitáció. Persze, abszolút, hogyne. Tehát van egy olyan tömegvonzás, ami nagyon működik. A másik pedig az, hogy tehát fönn lehet tartani tehát, hogy alapjában vetőleg a lázadás is bennünk van. Tehát főleg akkor, hogyha ha valamivel nem értünk egyet, és jön egy ember, aki mondjuk hangosabban kiabálja a mi gondolatainkat, vagy gondolatfoszlányainkat, akkor az lehet szimpatikus, az lehet rokonszenves, és akkor oda tudnak mellé állni. Tehát, hogy azért van neki egy ilyen kisbolygó vonzása, és azért nő az ő népszerűsége, és majd most lesz április 6-án megint tüntikézés, biztos, hogy sokan lesznek, biztos, hogy megint elhangzanak kemény mondatok, bár semmi új, mert ő azért most már egyre jobban azt mondja, amit ezek az emberek hallani szeretnének, és most már szerintem rájött arra ő is, hogy nem tud a jobb oldal felé lőni, tehát hogy onnan elszedni szavazatokat, akkor kiszolgálja azokat a balos narratívákat, amikre ott gerjednek az emberek. De bocsáss meg, csak egy fél mondat, hogy de szerintem nem lehet 100 fokon égni. Tehát elégsz. Tehát elég az ember, idő előtt ki fog égni. Tehát idő előtt ki fog égni. Nem beszéltünk egy szavazói rétegről. Ez a szavazói réteg egészen furcsán közelíti meg a magyar közéletet, leginkább az összes politikai oldalt utálja. Aztán, hogy ez milyen eredet történet alapján jön ki, a jelen tény az, hogy nem szereti sem az ellenzéket, sem a Fideszt, és amennyiben újra még egyszer az életében a politikára érdeklődően akar ráfordulni, az egy teljes politikai elitváltás esetében történhet. Ennek a szelét érezhetik magyar kapcsán ezek az emberek. Ők szerinted mekkora tömeget képviselnek, akik azt mondják, hogy mindenki lop, mindenki takarodjon az országházból? Mert hozzájuk is szól. Nem tudom, nem vagyok politikai jellemző, tehát fogalmam nincs. Tehát, hogy az ember hobbiból fogyaszt ilyen tartalmakat, azért az nem predesztinálja arra, hogy akkor hozzáértő is legyen. Tehát azért én annyit nem foglalkozok ezzel. Az, hogy van egy ilyen trend, az látható. És az azért is látható, mert például nézd meg, hogy a kétfarkú kutyapártnak a népszerűsége hogyan megnőtt. Hogy nőtt meg? Én szerintem ezek a dolgok kontraproduktívak, és pontosan ezért. És akkor belemehetünk abba, hogy mondjuk a Fidesz hol veszít ezeken a dolgokon, de biztos vagyok benne, hogy ez a réteg azért nem olyan számottevő. Vagy én legalábbis úgy gondolom, hogy ez a réteg nem olyan számottevő. Tehát nem egy kormányváltó. Tehát most esett a Fidesz a kegyelmi botránynál 5-6%-ot? Valami ilyesmit. Igen. Azért az még mindig torony magas. Tehát az 5-6% is mindig torony magas. És az 5-6%, amelyik elpártolt, az nem pártolt oda rögtön a Magyar Péterhez, vagy nem pártolt oda rögtön a Momentumhoz, vagy a Kétfarkúhoz, vagy akárhol. Tehát, hogy azért ez porlad marhára szét, és én azt veszem észre, hogy szerintem inkább az emberek, van egy politikai felelősségtudatuk, és azt mondja, hogy akkor inkább nem megyek el szavazni.
Akinek olyan politikai felelősségtudata van, hogy azt mondja, hogy de muszáj elmennem szavazni, az pedig lehet, hogy elmegy szavazni, és virágokat rajzol a szavazólapra, vagy leszavaz egy olyanra, aki irreleváns. És szerintem ez is kontraproduktív, mert mondjuk ott van a kétfarkú kutyapárt, akire ugye elkezdenek akkor leszavazni, hogy hát ez úgyis irreleváns, hát ez egy viccpárt, ez úgyse jut be. Hát 6% fölött van. Tehát, hogyha most parlamenti választások lennének, akkor nagy valószínűség szerint beülnének a parlamentbe. És én azt gondolom, hogy széttorolkodnak az egészet. Vagy pedig egy ilyen újabb momentumos vonulat jön neki belőle, hogy akkor a buta kisfiúval az élen, akkor megpróbálunk okosak lenni. A fickó mögöttünk ugye a kis kilazított, de már helyből kilazított nyakkendővel. Sörrel a kézbe. Az megvan? Az legendás, már a mémet láttad, hogy már egy atléta trikóba rakták, ugyan tudod, ilyen retkes izzadt atléta Azt nem láttam, viszont egy dolog nagyon megütötte a szememet, és ez az első kérdésedhez tartozik, hogy ugye nem látjuk benne, hogy agresszív lenne. Tehát nem látjuk benne ezt a nőverő, súlyosan abuzálós. A nőverőre nincs bizonyíték, én az agresszivitást egyértelműen látom. Igen, tehát hogy amikor kijött az ügyészségről, és neki támadt a Hír TV-nek, meg a közmédiának, vagy a Magyar Nemzetnek, hát az mennyire agresszív volt. Hát tehát, hogy azt szerintem azt mindenkinek látnia kellett, hogy még kijött a valós énet haver. Meg még egy finomabb észlelést, ha megengednek a Detox nézői. Sztoriban volt valami, ugye ott egy doorstepes rögtönzött sajtótájékoztató volt. Nem volt az rögtönzött. És nem is tudom már, hogy kinek, melyik sajtónak volt a kérdése, válasz, és a válaszába belekérdezett valaki. És amikor látod egy embernek az arcán, hogy te mit akaszgatsz meg engem? Tehát, hogy ezek olyan súlyos emberi dolgok, ami előbb-utóbb ez az ember le fogja dobni ezt az állarcot, ami most kifelé egy ilyen nagyon átgondolt patent valaki. De azt akartam mondani, hogy a budai zsúrfiúból hirtelen rockstar lesz, és ha visszagondolsz, ez a felvétel, ahol készült, azt hiszem a Vértanúk terén, igen, hogy ott, amikor Futóbogit, a Hír TV tudósítóhelyet és a stábot meglátta, akkor ilyen nagyon nagyon kek, cinikus stílusban. Lemagyarázta, mindegy. Itt van nem tudom én, és kb. Az ellenfél propaganda, az ellenfélnek a propaganda sajtója. Nagyon nem profi még ebben. Tehát egy pillanat alatt olyan hangulatot teremtett, amikor ha épp nem ura ott a helyzetnek bárki, vagy nincs észnél akár egy ember, akkor ez a szikra egy olyan tömeginzultust jelenthetett volna, durvábbat, mint ami aztán végül is lett, mert egy ilyen feszkó érzés volt inkább csak. És azt akarom tőled megkérdezni, hogy ki csődít majd most hétvégén ennek a tömegnek a többszörösét a Kossuth térre? Te bízol ebben a tömegben? Hogy nem lesz cirkusz? Értem, hogy mire gondolsz. Azt nem fogja tudni kezelni. Az neki ártani fog. Az ő politikájának, vagy az ő... Neki a személye, a hitelességének, hogy ha cirkusz lesz? Ha cirkusz lesz. Hát akkor mindenféleképpen... Én ebben a tömegben nem bízom. Mindenféleképpen, de akkor kanyarodjunk már vissza a Varga Juditra, tehát, hogy ha a Varga Juditnak nem hisznek, és a Varga Judit állításait annulálják, akkor szerinted az, hogy cirkusz lesz, azt a baloldali szavazók nem fogják annulálni? Tehát fogja őket érdekelni? Akkor majd azt fogják mondani, fizetett foci huligánok voltak, meg tehát, hogy akkor azt fogják megmagyarázni. De egyébként az, hogy amit mondtál, hogy mennyire elhitte magát, tehát ki ne hinné el magát, akinek mondjuk a Nagy Ervin a sofőrje. Tehát, hogy érted? Tehát eleve van egy ilyen attitűd. Tehát, hogy persze, ők lapogatják egymás vállát, mindenki lapogatja az ő vállát, ő elhitte, hogy ő rockstar. Még egy gondolat ehhez a témánkhoz, Szabi. Tegnap délutáni a posztja, aminek az utolsó sora lényegében arról szól, most én itt konyha nyelven mondom el, hogy további vamzerek előbújását várja a NER-ből.
Akkor nézel rám, nem láttad ezt a kívást. Nem. A lényege, hogy vádalkut ajánl. Ezt a szót használja Magyar Péter a tegnap délutáni posztjában. Ő már egy későbbi Magyar Péter-féle kormány esetén vádalkut ajánl mostani kiugrást szándékozó nereseknek, mint ő. Ez mi? Az a baj, hogy... Egy szent emberekké avatunk vamzereket, és most tömegesen várja a vamzereket. Figyelj, az a baj, hogy nekem nem tetszik, hogy a Magyar Péterről beszélgetünk. Nem tetszik, hogy a Magyar Péterről kell beszélgetni. Még én vagyok a műsorvezető. Nem azért, hagy mondjam el. Tehát hagy mondjam el. Ugye nagyon sok olyan kritikát hallok, hogy miért kell nekünk is ezzel az emberrel foglalkozni. Tehát a jobb oldal miért foglalkozik ennyit ezzel az emberrel, és tök érdekes, és logikus, hogy miért foglalkozik. Tehát, hogy azért mondjuk, és szerintem nem egy negatív dolog, tehát nem negatív értelemben, tehát persze, hogy itt mindenki a jobb oldalon törekszik arra, hogy némi arcvesztéssel járjon ez az egész dolog az ő részéről. Tehát van egy ilyen karaktergyilkosság, amit azért bizonyos fórumokon egy kicsit szerintem túl van tolva, de értem, tehát nem haragszom érte, vagy nem nézem rossz szemmel, de mégis ugye jó ízlés, az én jó ízlés határaimon már túlment ez az egész dolog. Tehát, hogy emeljük őt, folyamatosan emeljük, és ő ezt baromira élvez. És tudom, hogy ebből nem lehet ilyen szempontból azt mondani, jó, oké, akkor mától kezdve tekintsünk úgy, mintha ez nem létezne ez a dolog. Mert akkor is rád van sütve. Félsz tőle. Azért nem beszélsz róla. 3 napig nem mondtál semmit róla. Tehát, hogy sajnos ez, amiről beszéltünk, hogy ez az annyira megosztottság van, hogy van egy állítás, indoklás. Újabb állítás, újabb indoklás. És annyi minden, tehát, hogy figyelj, április eleje van. Mennyi minden történt már ebben a 4 hónapban, vagy 3 hónapban. Tehát valamikor egy év alatt régen, 10 évvel ezelőtt, egy év alatt nem történt ennyi minden. És most nem a súlyára gondolok, hanem annyi, ami az egész közbeszédet áttematizálta volna. Tehát, hogy belegondoltál abba, hogy itt 2 ember annyira küzd Budapesten Szentkirályi Alexandra és Vitézi Dávid, mert ebbe a Magyar Péter áttematizált médiazajba ők nem tudnak kampányolni. Látni videókat, látni, hogy de beszéljünk már arról, hogy de nem, köszi, igen, nagyon fontos dolog Budapest. Ezért de most nem az adást, hogy megszűntek a hírek. Meg, abszolút. És mondom, tehát, hogy ez szerintem ez nem jó. Szerintem ez egy nem jó irány, amin nem tudunk változtatni. Mert tehát ez tudod, tehát, hogy ez ha az egyik ezt csinálja, akkor a másik azt csinálja. Tehát mindig van egy ilyen kontraválasz jobb oldalról, bal oldalról. Mindig van valahol, valaki el akar valamit mismásolni, de akkor fedjük le valami mással, akkor jöjjön ez, és akkor visszaugrunk még arra a témára, és... Jó is, hogy mondtad, Szabi, a médiazajt, mert a médiazaj rossz hatása az itt látható 3 emberre is, és pártjaikra kihat. Kunhalmi Ágnes, Dobrev Klára és Karácsony Gergely. Sajtótájékoztatójáról láthatnak a közéleti detox nézőit mögöttünk egy felvételt, amelyben az MSZP, a DK és a Párbeszéd zöldek összeállása. Ebbe a közösködésben a Momentum nem vett részt egyébként, látható. Hát középen van egy fajsúlyosnak mondható párt, balra-jobbra pedig egy a létezésért küzdő, baloldalról Kunhalmi Ágnes tekintetében a létezésért küzdő. Párbeszéd létezett valaha? Nem. Feltehetjük úgyis a kérdést. És a média az őket is nagyon elnyomja, és mivel a mai egész műsorunk erről a Magyar Péter dologról szól, nyilván én sem örülök annyira neki, de hiszek abban, hogy ha igen, az sem jó, ha emeljük, de valahol választói mozgósításnak egy fontos eleme, hogy beszélünk róla elrettentésként, és nem azért, mert én vagyok, vagy mi vagyunk a propaganda, hanem ez az ember csak bajt hozhatna Magyarországra. Bocsánat, nagyjából sejtem, hogy mit akarsz mondani, csak eszembe jutott egy-két dolog, hogy ha megnézed Magyar Péter kommunikációját, hogy hívja ő az április 6-ai
tüntikézést? Megvan? Van külön neve? Van. A Ludas Matyis valami? Nem. Hát? Nemzeti menet. Nemzeti menet. Aha. Tehát ez Békemenetre akar hajazni, erre célzol? Igen. Tehát, hogy az ellenbékemenet. Igen, csak hogy tehát ez nekem ugyanúgy csípi a szememet, mint a Dobrev-féle kirakjuk a magyar zászlót, és énekeljük el a himnuszt. Tehát nem érzed, hogy az büdös? Na, az igazi kérdésem, Szabi, az, hogy te is láttál okos emberektől elemzéseket, és most már napról napra azt mondják, hogy nagyobb oka van tartani a jelenlegi ellenzéki elitnek Magyar Pétertől, mint a kormány elitnek, mert ha fog is harabdálni százalékokat, az csak nagyobbat fog harabdálni tőlük. De ez így van. Ezt a sajtótájékoztatót hallottad, megkapták a kérdésüket. Persze program szempontból elmondták, amit akarnak, de majdnem minden újságíró rákérdezett erre az egész dologra. Dobrev megint előadta az ősanyát. Itt van 3 gyermek, ami egyébként igaz, de próbált annyira távol állni ettől az egésztől, hogy ő csak szívjóságból a 3 gyermek érdekét nézte, miközben súlyosan bajban vannak most. DK talán kevésbé, de ők is, de a többiek, akik egyébként 5% környéki pártok, azok iszonyatosan bajban vannak. Miben látod, hogy a DK is bajban van? Szerintem azért, mert ugye a DK-nak az egyetlen olyan, majdnem azt mondtam, hogy érdemi cselekedete, de hát az árnyékkormányt azt nem hívhatjuk érdemint, tehát ezt mi már nagyon sokszor megbeszéltük privátban, hogy tehát eleve nem értem a fogalmat, hogy mi az, hogy árnyékkormány, de hogy Magyar Péter az árnyékkormányból is kapott támogató SMS-eket, tudtad? Igen, és azt is hallottam, vagy valahol olvastam, hogy belügyminiszternek kérték fel, hogy legyen ő a belügyminiszter. Parádés. Tehát megmosolyogtató, vagy inkább elszomorító, nem tudom. Az biztos, hogy nekik nem őszinte a mosolyuk. Tehát az egész ellenzéki oldalnak nem őszinte a mosolya. És egyébként marha érdekes, hogyha megnézed, ugye nagyon sok éve beszélgetünk mi baráti társaságokban arról, hogy a Fidesznek ki lehetne igazi kihívója, és annak milyen politikát kellene foganatosítania, alkalmaznia, csinálnia. És ugye mindig arra jutottunk, hogy kormánykritikus, de mellette, hogyha olyan kormányintézkedések vannak, amik jók, és a nagy közszolgál, azokat el kell ismerni, és mellé állni, és támogatni. Kicsit nem azt látod, hogy valahogy az Ungár Péterre felé megy. Régóta, de úgy, tehát az első olyan emblematikus dolga volt az, hogy kiugrott ebből a koalícióból. Tehát, hogy ő ezt Kerek Perec megmondta. Ugye a Mi Hazánk is egy ilyen különutas valami. Nem gondolom, hogy ők integrálódnának bárhova, akár a Fideszbe, akár baloldalra későbbiekbe, de az 100%-osan biztos, hogy MSZP, Momentum, Párbeszéd, DK, Jobbik, tehát nekik van az igazi félnivalójuk Magyar Pétertől, mert tőlük fog elvenni szavazatot. Na most szerintem egy picit azért vannak nyugodtan, mert szerintem ők is sejtik azt, hogy ez az európai parlamenti választáson Magyar Péter bejut, kijut, és letudta. Oké, lehet, hogy elvett tőlük egy helyet. Mert ott azért nem egy pártról beszélünk. Tehát tudom, talpra magyar? Vagy igen. Talpra magyarok, vagy valami hasonló. Szövetség, mindegy. Tehát azért ott még egy pár tanácsadót szerintem föl kellene venni, de hogy ott ő ki fog szakítani egy pozíciót, mert hiába pártról beszélünk, azért ott nincsenek emblematikus figurák még, tehát jó, oké, Ervin, tehát Ervinen kívül még nem tudom ki lehet. Egyébként muszáj lenne arcokat bemutatni előbb-utóbb neki. Be fog mutatni szerintem. Igen? Szerintem 8-ig be fog mutatni, de mondom, szerintem én azt gondolom, bár sokszor mondtam már ilyet, és volt, hogy nem volt igazam, hogy szerintem ez 8-ig, június 8-ig devalválódik. Tehát, hogy ez
szerintem annyira fog visszadevalválódni, hogy ő mondjuk ki tud jutni Brüsszelbe, tehát én ezt megelőlegezem neki, de onnantól kezdve kihúny. Tehát, hogy ők most azért vannak beszarva, mert elvesz tőlük, és csak tőlük fog elvenni. És ezt ők is nagyon jól tudják, hogy csak tőlük fog elvenni. Nincs tévejgők, nem. Tehát nem. Lehet, hogy 1-2 szavazatot be tud zsebelni, de ettől függ. Figyelj, tehát, hogy az, aki mondjuk vérbeli baros, és mondjuk DK szavazó, azt szerinted legitimizál egy ex-nerest? Azt szerinted elfelejti neki, hogy ez a csávó honnan jött? Tehát azért nem kell butának nézni embereket. Más kérdés, hogy valaki csak az elfogultságából, a keserűségéből mond azt, amit mond, vagy ír fölül dolgokat, de azért megvannak azok hát nevezzük őket hithű pártkatonáknak, akik ettől függetlenül ezt annulálják, ezt az egészet. Tóth Szabi volt a mai közéleti detox vendége, a Sugárlóf zenekarvezetője, és kérdezhetnék itt zenekari terveket, jövőket, állapotokat. De hát egy másik helyiségben ezt megteszi az énekesnő Muri Enikő. Lassan már irigy hónajmirigy vagytok. Szétosztottok, és akkor egyik bulit az ország egyik végében, egy másik bulit a másik végében tudtok letolni. Köszönöm szépen, hogy eljöttél, és ezekről a dolgokról őszintén beszéltél nekünk. Ez volt a közéleti detox. 2 hét múlva ismét jelentkezünk. Sziasztok! Ez volt a Közéleti Detox, a podcast, ahol senki sem akar PC lenni. Ha érdekelnek a műsorral kapcsolatos információk, kövess be minket a Facebookon is.